All my ladies. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do, oh yeah. On the gas, there's no need to queue, oh yeah. Me and my crew, we got the juice, oh yeah. Some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like casino, I'm Monte Rosino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Step one, report to the dance floor when I say, oh yeah. Step two, tell mom you'll be out too late, oh yeah. Step three, pull up your bumper, cock up your waist, oh yeah. Step four, grab somebody now face to face and say, say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Act like a casino, I'm Monte Rosino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, run to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Yo, send me off everything when you want, put it on me. They done not the realest talk, cause she don't play. And say I'm love all the way, me do me thing. Y'all love it, back up on it. Y'all love it, stop up on it. Bad gal, no for the your thing, no for the your thing. Say no for the your thing, bad gal, mashing up the thing, mash up the thing, burning. Say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rosino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, run to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Run to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Bitch, I don't need introduction, follow my simple instruction. Vendégeim, kedves sportbarátok, kedves versenyzők, barátok. Nagy tisztelettel köszöntelek valamennyiőket, köszöntöm valamennyiünk nevében tornák, nemzetközi tornák névadójának özvegyét, Molnár Miklós név. A torna névadójáról, Molnár Miklósról nem lehet néhány percben mindent elmondani. Annyit azonban igen, hogy egy olyan kiváló sportember ismerhetünk meg személyében, akit mezőperében meghonosította a kosárlabda sportot. Nem csak hogy meghonosította, hanem gimnáziumi tanárkodása ideje alatt néhány esztendőt figyelembe véve egy olyan nívós kosársportot alakított ki, amely méltán a magyar középiskolás versenyek legjobbjaivá nevelte a mezőbeli lányokat. Azt tudjuk, hogy rövid mezőbeli pályafutása után magasabb elgondolása mentén vállalta a magasabb besorolásban működő csapatok edzését. Így az idézőjelben egyszerű tanárból kiváló edzőre. Csoda lehet ezek után, hogy mezőverény sportbarátai Molnár Miklóst választották névadóul nemzetközi tornáin megszervezéséhez.
Idén immáron 30. alkalommal kerül megrendezésre a Molnár Miklós Nemzetközi Kosárlabda Emléktorna, ami azt jelenti, hogy ugye bár jubiláltok, és hát az imént látott megnyitó képeivel kezdődött az egész ünnepség, ahol is ugye bár mindig szó esik a névadóról, mi több, ugye bár a család is ellátogat ilyenkor erre a rendezvényre. Hát egy picit Molnár Miklósról tudom, hogy neked nagyon-nagyon sok közöd volt hozzá, tulajdonképpen a pályafutásodat is, ha lehet azt mondani, félig meddig neki köszönheted. Igen, hát nem is csak félig meddig, hanem gyakorlatilag teljesen neki köszönhetem a pályafutásomat. Ő volt, aki felfedezett engem annak idején Mezőberényben még 14 éves koromban, akkor kezdtem el nála kosárlabdázni, és a középiskolás éveimet is itt töltöttem vele együtt, mint edző és testnevelő tanár a gimnáziumban. Majd, amikor 73-ban érettségi után ő is elkerült Miskolcra, akkor idézőjelbe téve úgy, mint vitt magával, és utána én ott Diózsőrbe, ő testnevelő tanárként és edzőként, én pedig mint NB1-es játékos ott játszottam 15 évet Miskolcon. Igen, és hát ugyebár onnan jön az a nagyon-nagyon sokszoros válogatottságod is, mert ott ugye azt se felejtsük ki. Igen, hát végül is én ifi válogatottként fejeztem be itt Mezőberénybe, és akkor rögtön bekerültem 73 őszén a felnőtt válogatott, és 74-ben az első Európa-bajnokságon a felnőtt válogatottként szerepeltem. Hát, az sem most volt. Hát, nem, és nem is 30 éve, hanem még ettől is több, de nagyon szép pályafutásom volt, tehát gyakorlatilag a 267-szeres válogatottságomat azt mind Miskolctól Diózsőrnek köszönhetem. És hát ugyebár nagyon-nagyon jó kapcsolatot ápoltál a családdal, és nem csak Molnár Miklóssal, ha jól tudom. Igen, én nagyon sokat voltam, amikor Miskolcon voltam, úgymond családként befogadtak engem, tehát a szabadidőm nagy részét náluk töltöttem, úgymond a gyermekeire felügyelőként vigyáztam kicsikorukban, és nagyon sokszor közös ebédet náluk töltöttem, illetve hát ők is tápoltak engem. Bár a megnyitót követően itt elkezdődtek a küzdelmek, sőt, mi több már a megnyitó előtt is már elkezdődtek a játékok. Honnan érkeztek most idén? Egyáltalán miért úgy lett megrendezve, ahogy meg lett rendezve? Ugyebár ez megszokhattuk, hogy hosszú-hosszú éveken keresztül a általános iskolával együtt csináltátok, most azonban teljesen önálló szervezés lett. Igen, hát egy kicsit tolódott az időpont, bár visszamenőleg a gondolatainkban, illetve utána is néztünk, hogy kezdetektől fogva, tehát a legelső torna megrendezése is pontosan, majdnem napra pontosan ugyanerre napra esett, tehát májusban. Tehát volt egy néhány alkalom a májusban, aztán nem tudom, hogy miért lett később az tavaszi szünet kezdetekor lett megrendezve. Nyilván amiatt, hogy az iskola nagyon sok segítséget nyújtott abban, hogy a külföldi játékosokat itt altattuk az általános iskolába, és ilyenkor ugye nem volt tanítás, és akkor el tudtak itt helyezkedni. Viszont az utóbbi évek tapasztalatai alapján, amióta már én is visszakerültem Mezőberénybe,
sajnos mindig az volt, hogy versenyidőszak volt még mindig április, május közepéig. Na most nagyon sok csapat elvállalta a vendégszereplést, és az utolsó pillanatban volt olyan, hogy egy nappal, sőt, volt olyan, hogy aznap reggel mondták le a tornát, hogy sajnos nem tudnak részt venni. Emiatt megpróbáltuk úgy szervezni, hogy megvárjuk a versenyidőszak végét, és akkor meghívunk nevesebb csapatokat. Hát 100%-ig még most sem sikerült, mert volt két olyan csapatunk, aki előzetes számítás szerint nem regionális döntőt játszott volna. Ez a Kislenke Kossársuli Budapestről például is a Szolnok csapata. Ők is már hónapokkal ezelőtt jelezték részvételüket, és kiderült, hogy bejutottak a regionális döntőbe, és pontosan a mai napra esett, úgyhogy ők helyettük is más csapatokat kellett szerezni. Igazából a külföldi csapatoknál Nagy Szalonta, illetve a Wurzen, aki minden évben itt szokott lenni, ők itt voltak. A Wurzen kivételesen három csapattal vendégszerepelt, mindig csak két csapatot szoktak hozni. Tehát összességében 14 csapat részvételével zajlott, ami elég nagy számú. Tehát az utóbbi években nagyon kevés alkalom volt, hogy csoportokban tudtunk három vagy négy csapatot indítani. A 14 csapatból még Nagykőrösi, mint vidéki csapat szerepelt, Békés Csaba, Békés megyei szinten, tehát ez is nagyon jó, hogy azért Békés megyét is képviseltük, tehát gyakorlatilag elég jó nívós és színvonalas volt a torna. Igen, és hát ugyebár Wurzent említetted, akik hát már nagyon-nagyon régóta járnak ide, és hát én persze beszéltem azzal a személlyel, aki már a legelső alkalommal is itt volt, a legelső Molnár Miklós kosárlabda emléktornán, bár többen is megjelentek egyébként itt a megnyitón, én most jelen pillanatban Henger Péterről beszélek, hát nézzük most ezt meg. Majdnem napra pontosan 29 évvel ezelőtt hasonló izgalmak közepette vártuk azt a megnyitót. Az akkor megjelent sportolókat, edzőket, vendégeket. Megtisztelő számomra néhány héttel iskolai és sportvezetői pályafutásom munkám befejezése előtt ismét én köszöntetem kedves vendégeinket, sportolókat, edzőket. Hát, ahogy már említettük, ugye ez az idei Molnár Miklós Nemzetközi Kosárlabda Emléktorna a 30. számot kapta, ami azt jelenti, hogy akkor 3 évtizedes, vagyis jubilálunk. Hát ilyenkor mindig tudom, hogy van visszaemlékezés, itt a megnyitón is egy rövid kis visszatekintést hallhattunk tőled. Na de hát mégis, hogyan indult ez a kapcsolat, mit lehet erről tudni? Nagyon régen volt, emlékszem? Természetesen emlékszem még, a kosárlabda kapcsolatunk a Wurzeni csapattal 1987 óta kezdődött olyan formában, hogy először akkor játszottak a csapataink egymással, de már korábban, 1986-ban is volt egy kosárlabda kapcsolatunk a lengyelországi Krakkóval. Ez azért volt, mert abban az időben a Békés-megyei sportszövetségek és a krakkói vajdasági sportszövetségek kapcsolatban voltak egymással, és mivel ott is volt kosárlabda, nálunk is volt kosárlabda, akkoriban elsősorban a lányok körében, ezért az akkori Békés-megyei Diáksport Tanácsnak a titkára Vidó György sportás révén jutottunk ehhez a krakkói kapcsolathoz. És amikor elment a csapat Krakkóba az akkori mini kosárlabda tornára, ott találkoztak össze először a mostani wurzeni vendégeinkkel, mondhatom így, mert akik most vendégeink és vezetők, akkor is ott voltak ők is. Csak gondolom, még sokkal fiatalabb kiadás. Hát igen, ez tulajdonképpen 33 évvel ezelőtt volt. Találkoztunk, illetve találkoztak akkor a Poprádiakkal is, de velük még akkor nem épült ki a kapcsolatunk. És akkor Krakkóval végül is utána mi lett? Hát Krakkóval is hosszú ideig tartott ez a kapcsolatunk, sőt kibővült egy korosztállyal. Egy időben az akkori mini, illetve serdülő csapataink is versenyeztek egymással. Jártunk Krakkóba nemzetközi tornára, nagyon komoly, több, nem is tudom pontosan megmondani, 20-30 csapat vett részt azokon a tornákon, köztük mi is, meg a Poprádiak is. Természetesen ők is eljöttek hozzánk, hosszú időn keresztül jártak hozzánk, de egy bizonyos idő után megváltoztak a feltételek, mert mi ezeket a tornákat csere alapon szerveztük és szervezzük mind a mai napig. Tehát mi meghívjuk a vendégeinket, ők is meghívnak minket, csak az utazási költséget, illetve itt a rendezési költséget jelenti. De egy idő után Krakkóban ezt másként szervezték, amit mi nem tudtunk vállalni. Tehát onnantól kezdve megszűnt a krakkói kapcsolatunk, viszont lényegesen jobban megerősödött a
poprádi kapcsolat, szintén csere alapon, és azóta is tartó a Wurzeni kapcsolat szerencsére, tehát 1987 óta. Igen, ugye Wurzen azóta is tart, viszont hát nem tudom, hogy mennyire jók az információim, de itt sokan úgy vélik, hogy a poprádi kapcsolatnak viszont éppen most lett vége. Én azért bízom ebben, hogy nem lesz vége. Még Wurzenre visszatérve annyit, hogy az első még a rendszerváltozás előtti tornák voltak, ugye 1987-ben voltunk Wurzenben, akkor még vonattal mentek a gyerekek és kísérőik. Következő évben jöttek vissza, 1988-ban egy béke kupa elnevezésű tornát rendeztünk, és az akkori úttörőházban voltak elszállásolva, mind ahogy most is, csak most ugye piknikparknak hívják. Tehát a nosztalgia így is visszatért több mint 30 év után. És abban az évben, 1988 őszén ezzel a Krakói Vajdasági Sportszövetséggel volt egy egyeztetésünk, meghívtak minket, Békés Csabáról is mentek többen, meg jó magam is ott voltam. Mint kiderült, a rosszul fordították a meghívót, ezért egy hónappal hamarabb mentünk. Ez egy azóta is legendás esemény volt. Nézhettek nagyot. Csodálkoztak, de mindent megszerveztek, és annak lett a hozadéka tulajdonképpen a Mislenicei kapcsolat, ahol te is részt vettél, 1989-ben a labdarúgó tornán, ami szintén a 2000-es évek közepéig eltartott, ez a Mislenicei labdarúgó kapcsolat. Tehát egy nagyon fontos találkozó volt akkoriban kint Krakkóban, hiszen a kosárlabda terén a krakkói és a mi kapcsolatunkat megerősítettük. A Popráddal annyit tudnék elmondani, hogy időközben kapcsolódtak be ők is, meghívtak minket az ő, főleg az akkori minikorosztályú tornáikra, mi pedig a Molnár Miklós emléktornára későbbiekben, hiszen ugye az elsőt 1990. május 11-12-én rendeztük, akkor még a poprádiak nem voltak, viszont itt voltak a wurzeniek. A meghívottak köre az változott évről évre, tehát a legkitartóbbak a wurzeniek, sokáig jöttek és jártak a poprádiak, egy időben jártak Csantavérről, voltak itt Aradról, Nagyváradról, sőt egyszer még Osztravából is volt vendégcsapatunk, ahova szintén visszautaztunk. Újabban pedig szerencsére van egy erősödő kapcsolatunk Szalonta, Nagyszalonta városával, egyikében lányok, másikében fiúk jönnek. Poprádi kapcsolatot azért hagytam egy kicsit a végére, én bízom benne, hogy nem fog megszakadni. Sajnos a kosárlabda klubnál a csapatoknak a elosztása sokat változott. Ugye elsősorban a különböző korosztályos bajnokságokban szerepelnek, ami nem minden esetben egyezik a poprádiakéval. Ezért például az elmúlt év őszén nem tudtak részt venni csapataink a nemzetközi tornán, illetve ők pedig nem rendezték meg tavaly ősszel a matematika versenyt. Ebben az évben is elmentek a meghívók az iskolából a matematika versenyre, a kosárlabda klubtól a kosárlabda tornára. Mind a kettőt úgy jelezték vissza, hogy nem tudnak részt venni. Meglátjuk, hogy ősszel kapunk-e meghívót. Most kicsit bővült azért a csapatainknak a köre. Tehát a kisebb gyerekek egyre több mérkőzést játszanak, ez az U11-es korosztály. Bízunk benne, hogy megmarad a létszám is, tudásban is fejlődni fognak. Gondolom, hogyha a meghívást elküldik, lesz tornájuk a poprádiaknak, akkor szerintem a kosárlabda klub meg fogja szervezni a kiutazást. Én legalábbis ebben bízom. Most, hogy kiveséztük végül is azt, hogy milyen nemzetközi kapcsolatai is vannak mind az iskolának, mind természetesen a kosárlabda klubnak, azért arról is emlékezzünk meg, hogy kik voltak azok a személyek, egyet már említettél, akik végül is ezt a kapcsolatot kiépítették Mezőberényi részről. Hát ugye Vidó György neve már elhangzott, én tudom, hogy te is benne voltál, és még. Kezdetekben, ahogy a megnyitón is elhangzott, komoly támogatást kaptunk egyrészt az iskolától, az akkor egyes számú általános iskolától, amelynek Nagy Feri bácsi volt az igazgatója. Természetesen nem csak ő, hanem a kollégák is nagyon sokat segítettek. Természetesen hogy elsősorban a testnevelők és az edzők, de a többi kollega is. A szervezés akkoriban önkéntes alapon működött, kiítettünk egy papírt, és mindenki feliratkozott, aki segíteni akart. Tehát a megvendégelés terén is, tehát reggeli készítésről elkezdve sok mindenben, akik szívesen segítettek, nagyon sokan voltak, mindenkinek a nevét természetesen nem tudom felsorolni, sokan már nyugdíjasok közülük,
egy óriási összefogással végeztük a kezdetekben, de egyébként a későbbiekben is. Tehát az elmúlt évtizedekben ez jellemző volt, hogy a diskolán belül, illetve a bármilyen formában létezett a kosárlabda szakosztály, bármilyen klubban az együttműködés és a segítség megvolt. Tehát Feri bácsinak kulcs szerepe volt, hiszen ő akkoriban, mint igazgató rendelkezett azokkal a városi kapcsolatokkal, ahonnan szintén megkaptuk a támogatást, megkaptuk a Békés Csabai sportszövetségektől, tehát a megyei kosárlabda szövetség, a megyei diáksport tanács támogatását, amíg ilyen formában léteztek hosszú időn keresztül, és nyilván egyre többen kapcsolódtak be, például Iványi Laci, aki akkoriban még edző is volt, aztán sportvezető is lett, mivel a mai napig nagyon sokat dolgozik. Utána, ahogy Winterica hazatért szülőföldjére, Mezőberénybe, a kosárlabda klubnak a jeles képviselője és aktivistája, elnök helyettese, most már elsősorban Laci bácsival ők ketten végzik a szervező munkát. De a fiatalabb generációból is nagyon sokan, kollégáim, Zsíros Gábor, Kis Gergő a napjainkban nagyon sokat dolgoznak. Tehát nagyon nehéz lenne felsorolni a segítőknek a számát, illetve azt, hogy név szerint kik voltak. Na minden esetre itt Mezőberényben ez a két nap, vagy három nap, mikor hogy szervezik meg, mindig jelentős eseménynek számít a sportélet szempontjából. És hát akkor köszönöm szépen, és engedd meg, hogy gratuláljak, és kellemes pihenést kívánjuk, hiszen pár napon belül te már a nyugdíjas éveidet kezdett meg. Úgyhogy hát egészséget kívánok hozzá, köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen, valóban erre készülök, de hogy többször volt már róla szó, azért remélem mi ketten is együtt fogunk működni sok dologban ezután is. Köszönöm szépen. Ez volt a múlt. Most viszont nézzük a jelent, hiszen ahogy te is említetted, igen szép és rangos tornát sikerült összehoznatok az idén is. Négy, ha jól tudom, négy korosztályban? Igen, négy korosztályban szerepeltünk. Az U11-es korosztályban, ez volt Mezőberényi részéről fiú és lány vegyes csapattal, illetve az U14-es lánycsapat korosztályai, illetve U14 szintén fiú, és az U16-os lány korcsoportok szerepeltek. Hát nézzük a legkisebbeket, hát tündérjek voltak, tényleg óriási csata volt, mondjuk egy kicsit lejjebb kellett engedni a kosárpalánkot nekik, de hát így is óriási harcokat vívtak, bár itt is kijött az, és az összes többi kategóriában is egyébként, hogy ezek a wurzeniek vagy jobban nőnek, vagy nem tudom miért, de valahogy ők mindig nagyobbak, meg szélesebbek, mint mi. Ez miért van? Más korosztály jön össze, vagy hogy? Hát igen, nagyon szeretem a wurzenieket, tehát nagyon jó barátok és nagyon jó kapcsolatot ápolunk velük. Náluk soha nem lehet tudni, milyen korosztályra jönnek. Ja. Igazából előre megbeszéljük, és most is úgy jöttek külön három csapattal. Létszámban kevesebb fővel egy-egy csapaton belül, de mivel két év korkülönbség volt a csapatokon belül, ezért ők nem szerettek volna a kisebbek, a nagyobbakkal együtt játszani. Ezért különvették a csapatokat, és 7 és 8 fővel szerepeltek. Az U11-es csoportba tudtuk a harmadik csapatokat berakni, de ők U12-esek, tehát 12 évesek. A mi U11-eseink úgymond csak 9 és 10 évesek, tehát ez nagyon nagy korkülönbség a 2-3 év ezeknél a kezdőknél. És igazából a gyerekeknek inkább a versenyeztetés, az, hogy szokják a légkört, szokják az, hogy egy nap több mérkőzést játszanak, ami a piciknek azért nem olyan egyszerű, elfáradnak, nekik sikerélmény kell az, hogy nyerjenek, és jó meccseket játszottak. Igazából a Wurzen ebből a szempontból kiemelkedett, mint fiúk. Egyrészt, mert fiúk voltak mind, tehát nem is vegyes csapattal. A Békés Csabával például nagyon jó meccset játszottak, elég szoros mérkőzést, úgyhogy hát a Wurzen az egy kicsit idősebb csapat volt, de a nagyobbakhoz meg kicsik lettek volna. Hát igen, így történhetett meg az, hogy 99-6-ra győztek le minket, hát nehéz kis mérkőzés volt ez. Minden esetre azért derekasan harcoltak a mi kicsinyeink is a nagyobbakkal szemben, és hát ugye a kisebbeknél, ahogy említetted, az U11-ben vegyes csapatunk volt, és ráadásul kettő is. Igen, hál' Istennek most egy kicsit talán úgy néz ki, hogy beindult ez a toborzás nálunk, tehát a gimnázium általános iskolás csapatai gyermekei közül elég sokan elkezdték ezt a úgymond palánta programban,
csak sima labdajáték, nem kifejezetten a kosárlabda, hanem mindenféle labdajátékra, illetve sportra próbáljuk őket rávenni. Nyilván azért terelgetjük a kosárlabda felé, mert nekünk ez az érdekünk, hogy azért minél több gyerek legyen, és minek után elég sok korosztály, kimaradt 4-5 év korosztály, ezért nagyon örülünk, hogy ilyen sok gyerek volt, és próbáljuk őket versenyeztetni azért, hogy kedvet kapjanak, és ezért indítottunk két csapatot, hogy minél több gyermek érezze ezt a lehetőséget, hogy játszhat és küzdhet. És itt egyébként ugye 4 csapat volt, hogyan alakultak a helyezés? Igen, 4 csapat volt, hát természetesen ebből a korosztályból kiemelkedett a Wurzen, a fiú csapata ő megnyerte a torony magasan, de a U11-es egyik kék csapatunk az második helyezett lett, döntőt játszott. Igazából nyilván derekosan helytáltak, hogy mondjuk eddig is, tehát ez már egy nagyon nagy eredmény, és a Békés Csaba lett a harmadik helyzet, illetve a mezőben, illetve a negyedik a másik csapatunk. De nem vallottak szégyent. Nem, és a külön díjakban is ugye szépen kaptak, mert hát derekosan, ahogy te is említetted, derekosan helytáltak. Hát lépjünk akkor egy korosztállyal, ugye, ha jól tudom, akkor az U14-es a korosztálya következőt, kezdjük talán a lányokkal, akik nekem nagyon nagy meglepetést okoztak. A Wurzen csapatát legyőzték, pedig ott is nagyobbak voltak a lányok. Igen, ennek én is nagyon örültem. Az U14-es lánycsapatunk úgymond egy diákolimpiai csapat volt, amit a Kecskeméti Gizi készített föl, illetve hát ő edzi ezeket a lányokat, ő toborozta az általános iskolásokat. Ez a korosztály igazából nálam nem nagyon szerepelnek, mert nagyon kicsikék még. Tehát ők 5.-6. osztályosok, és az én csapatom, amit kadett csapat, nem tudnak felkerülni. És ő megpróbált azokkal a gyerekekkel, akik valamikor kosárlabdáztak, de abba hagyták valami oknál fogva, de ügyesek voltak. Picikék, de nagyon ügyesek voltak, és igen, ezzel a gyorsasággal és az ügyességgel, meg a szemfülességgel, inkább ezt mondom, legyőzték azt a Wurzen csapatát, akik igazából nem voltak annyira technikások, nem is voltak annyira ügyesek, de magasak voltak. Tehát nagyon sok lepattanót leszettek, de mi a fürgességünkkel megelőztük őket, és én is nagyon-nagyon örültem neki, hogy végre sikerélményük volt, és megnyertek egy mérkőzést. Ez volt életük csapatukban, az életük harmadik mérkőzése mindössze. Nem semmi. És hát akkor egyébként beszéltem Gizivel, ő is mesélte, hogy nem sok mindent játszottak, de már szép sikereket értek. Igen, már nyertek, igen, már a diákolimpián is megverték a Gyula csapatát, illetve most is megverték a Wurzent, úgyhogy azért ez nekik lendületet adhat a továbbiakban, hogy esetleg a nagyobb korcsoportba, a negyedik korcsoportba, mert az általános iskolába jövőre, vagy azután még 2 évig ők versenyezhetnek. És itt egyébként ebben a korosztályban hanyadikok lettünk ilyetén módon, illetve hát ott hogyan alakultak, hány csapat volt, és hát kik lettek a helyezettek? Hát abban a korosztályban 3 csapat volt, a Békés. Ugye ők is nagyobb gyerekekkel jöttek, tehát ők 13-14 évesekkel, a mi gyerekeinknél voltak 4. osztályos a kislányok is, tehát a Békés az 7.-8. osztályos, mert ők bejutottak, mint megyei döntős, ők bejutottak a területi diákolimpiára, és nekik ez nagyon jó felkészülési mérkőzés volt, ezért ők azért törőn magasan megnyerték ezt a csoportot, de 2. lett a mezőben, és 3. lett a Wurzen. És hát ugye itt is külön díjakra került sor, és hát megint csak azt kell, hogy mondjam, hogy a mezőberények is képviseltették magukat, tényleg ügyesek voltak, csak így tovább. Nézzük a fiúkat, hiszen U14-es korosztályban fiú csapatunk is volt. Igen, a fiú csapatunk is szerepelt ezen a tornán. Hát itt is kiütközött az, hogy a mi U14-es csapatunk az a U14-es korosztálynak az alsó határa, ami azt jelenti, hogy még jövőre is ugyanebben a kategóriában játszhatnak majd. Nagyon ügyesek, nagyon gyorsak, tényleg nagyon ügyes gyerekek vannak. A diákolimpián is területi döntőn 2. helyezést értek el, mind amellett az, hogy nagyon picik vagyunk sajnos. Ugye én nem tudom, hogy nőnek máshol olyan nagyra a gyerekek, de itt nálunk nagyon kicsik voltak, nagyon ügyesek. Tényleg van 4-5 nagyon ügyes tehetséges gyerek, technikás gyerek, de hát a magasságot azért nem nagyon lehet pótolni azzal sem, az ügyességgel, és így sajnos mindenkitől kikaptunk. De semmit, abszolút nem vallottunk szégyent, mert mondom, hogy majdnem 1-2 éve fiatalabbak, mint az a korosztály. Hát majd csak megnőnek, aztán majd ők vernek szét mindenkit. Nem? Hát igen, nagyon bízom benne, hogy ez lendületet ad nekik azért, hogy nagyon jó színvonalas mérkőzéseket játszottak, illetve az is hozzátartozik, hogy az utóbbi időben a megyei bajnokság, a diákolimpia, az országos bajnokság, olyan sok minden jött össze, hogy volt olyan hét, amikor 4-5 mérkőzést játszottak egy héten. No, hát és akkor ebben a kategóriában hányan voltak, hány csapat volt, azt hiszem 4, ugye? És itt hogyan alakultak a helyezések? Igen, ebben a korosztályban 4 csapat volt.
A Hódmezővásárhely csapata az először azt gondoltuk kiemelkedik a mezőnyből, mert az első mérkőzésen nagyon kikaptunk tőlük, de aztán kiderült, hogy a Wurzen, akik 7 emberrel képviselték ezt a kategóriát, szintén kicsit idősebb korosztállyal szerepeltek, de nagyon ügyesek voltak. Tényleg azt beszéltük, hogy az utóbbi évek egyik legjobb német csapata, tehát nem is nagyon láttunk még ilyen jó Wurzen csapatot játszani, illetve a Békés Csaba és a Mezőberény, így szerepeltünk négyen. Ebben kiemelkedett a Wurzen torony magasan, tehát ők nyerték a csoportot, második lett a Hódmezővásárhely csapata, harmadik a Békés Csaba, és mi lettünk a negyedik helyezettek. Igen, viszont itt is azért voltak külön díjasok, ha jól tudom, akkor Bokor Milán meg is kapta a maga kis díját. Tényleg olyan kosarakat dobott, hogy mindenki csak lesett, és óriási ováció fogadta. Nagyon technikás játékos. Igen, nagyon ügyes, nagyon tehetséges, technikás játékos. A Milán jól is játszott ezen a tornán. Úgy szintén a Mihácsi Attilával, aki a hazai legjobb játékos lett, és ő is nagyon ügyes, nagyon tehetséges. Hozzá is teszem, hogy őt most felvették a Rátgéber Akadémiára, ami azt jelenti, hogy ő valószínűleg ott fogja pályafutását tovább folytatni, és nagyon szurkolunk neki, hogy valóban érje el azokat az álmokat, amit elképzelt. Hát gratulálunk neki. Menjünk tovább a következőekhez, hiszen U16-ban, hát ott sajnos csak lánycsapatunk volt, viszont hát ők hogyan és miképpen küzdöttek meg a mezőnnyel, ugye itt most már a te csapatodról van szó, tehát róluk aztán tényleg tudsz minden. Igen, hát ebben az U16-os korosztályban, ami az én csapatom játszott, ebben a kategóriában ugye három csapat szerepelt, szintén az említett okok miatt, hogy a versenyek, illetve a regionális döntő miatt néhány csapat nem tudott eljönni. A nagykőrös csapata, illetve a nagy szalonta képviselte még ezt a korosztályt. Hát az első mérkőzésen egy borzasztóan színvonaltalan, ezt mondom, mert én igazából nem is tudom megmagyarázni, hogy miért játszottak így a gyerekek. 5 ponttal vereséget szenvedtünk a nagy szalontától úgy, hogy 14 ponttal vezettünk az első negyedbe. És mintha megfordult volna minden, mintha kicserélték volna a csapatot, egyszerűen ennek a vagy megnyugodtak, vagy én nem tudom, de aztán rengeteg labdát eladtak, tehát nagyon-nagyon rosszul játszottunk, és hát kis szerencsével sikerült ugye az ellenfélnek nyernie, és nagyon-nagyon kevés pontot dobtunk, inkább ez volt a baj, tehát 35 ponttal nem lehet mérkőzést nyerni. És nálunk, amikor gyengén szerepel a csapat, akkor egy olyan minimum 50 pontot dobunk összességében, hát ez nagyon-nagyon alul maradt, és akkor átbeszéltük a lányokkal, hogy egy kicsit másképp kell hozzáállni a mérkőzéshez. Megnéztük előtt a nagykörös nagyszalonta mérkőzést, hogy esetleg milyen esélyeink lehetnek a következő mérkőzésen. És hát a nagyszalonta megverte ezt a csapatot is, bár ott is nagyon szoros mérkőzésen. Nem volt sok pont ott sem, de egészen más hozzáállással léptek pályára a második mérkőzésre a lányok. Úgyhogy aztán azt hiszem a vége 13 vagy 15 pont lett, de vezettünk már 18-al is, tehát nagyon szoros volt az első félidő, első fele körülbelül, és aztán onnan megértették, hogy magasak ezek a lányok, és nagyon magasak voltak, harcosak, a lepattanót kell szedni, és ügyesen, gyors indításokkal, nagyon-nagyon sok labdát megszereztünk, és ezzel tudtunk igazából fordítani. Hát igen, a lányok lelkét nehéz megérteni, akár a sportban is így lehet ez. Viszont akkor így ilyetén módon mi lett a végeredmény? Itt ugye hanyadikok is lettünk? Hát ebben a csoportban első lett a nagy szalonta, ugye ő mind a két mérkőzésen megnyerte, másodikok lettünk mi, harmadik pedig a nagykőrös. És nálunk kik lettek külön díjjal is jutalmazva? Hát, hogy őszinte legyek, már meg volt, hogy milyen díjakat fogunk átadni, és az első mérkőzés után azt mondtam, hogy szívem szerint senkinek nem adnám oda a külön díjat, mert egyszerűen nem volt olyan ember, akit bármennyire is ki tudtam volna emelni. Még azt mondom, hogy ha azt nézzük, hogy ki mennyi pontot dobott, akkor még a Hegyesi Alexandra volt, aki 11 pontot dobott ebből a 35-ből az első mérkőzésen, tehát még, de ő is rengeteget hibázott, tehát nem játszott jól önmagához képest. De a második mérkőzésen már azt mondom, hogy voltak sokkal jobb teljesítmények, egyénileg is, nem csak pontokban, hanem nagyon jó labdákat adtak, volt, aki önmagához képest is nagyon jól játszott. Igazából ezen a mérkőzésen több mindenkinek adtam volna önmagához képest a játék helyzetben, hogy nagyon jól játszott. De hát ugye csak két külön díj volt, amit meg kellett osztani olyan értelemben, hogy el kellett dönteni, hogy ki legyen az. Mihácsi Szintia lett a csapat legjobb játékosa, és a legjobb hazai játékos pedig a Hegyesi Alexandra. Hát gratulálunk nekik, mint hogy az összes többi gyermeknek, aki itt részt vett ezen a tornán. Még egy kérdést engedj meg, ugye ez a 30. És most
először rendeztétek teljes mértékben önállóan. Így lesz a jövőben is megrendezve, és ebben az időben, ezentúl? Hát igen, igazából közösen rendeztük eddig mindig az iskolával, bár, hogy őszinte legyek, anyagiakban nagy mértékben mi járultunk hozzá, mert nekünk volt nagyobb lehetőségünk erre. Az idén már azért rendeztük önállóan, egyrészt, mert anyagilag is csak mi tudtunk hozzájárulni, illetve az önkormányzat támogatásával természetesen voltak támogatóink, de csak, tehát az iskola nem tudott ilyen mértékben hozzájárulni. Igen, azt gondolom, hogy sajnos vagy nem sajnos, de a versenyidőszak miatt nekünk figyelembe kell azt venni, hogy milyen csapatokat tudunk meghívni, és én azt gondolom, hogy fog maradni ez az időpont, mert nem tudunk hamarabb egyszerűen rendezni olyan jellegű tornát, ahol olyan csapatokkal tudunk szerepelni, akik azért méltó ellenfelek legyenek, vagy akiktől tudunk tanulni. Na, hát jó kis torna volt ez, a gyerekek biztos, hogy élvezték, de azt gondolom, hogy a nézők is. Gratulálok hozzá, és akkor így tovább. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük, és hát igyekezni fogunk, hogy továbbra is méltó kupát tudjunk rendezni, emléktornát Miklósnak az emlékére.